Na sziasztok! Beállunk mi is a Shein haulos videók közé, érkezett pár csomagunk, és gondoltam, hogy megmutatom nektek itt, hogy a gazdik is mit tudnak rendelni, illetve mivel nyitjuk az új üzletünket, igazából nem új is, meg az első is, ezért oda rendeltem pár dolgot, gondoltam, megmutatom, meg kókusznak rendeltem egy-egy dolgot, és azt is gondoltam, hogy miért nem mutassam meg nektek. Szóval akkor kezdjük is, mit rendeltem kókusznak. Ez egy kutyapelenka, mert ő még csak 6 hónapos, de most fog tüzelni nem sokára. Majd ezt is majd felpróbáljuk rá, és majd megmutatom nektek azt is. Akkor az üzletbe rendeltem egy csomó új tollat. Rendeltem egy ilyen rendezőmappát. Rendeltem egy másik ilyen írós, kemény mappát. És akkor nézzük, hogy mit rendeltem magamnak, mint gazdi. Rendeltem egy ilyen ékszert, ezt ilyen derékre lehet tenni. Rendeltem egy fürdőruhát, amit most nyilván nem próbálok fel, de ezt így megmutatom. Nagyon jó kis ilyen zöld színe van, ez járt egy alsó, meg egy ilyen, nem is tudom, ilyen derékre tudott kötni. Akkor rendeltem egy ilyen hosszú pamut ruhát. Ez is nagyon jó anyaga van amúgy, ez az első rendelésem, szóval reméljük, hogy méretben is eltaláltam. Akkor rendeltem egy másik ilyen magas derekú fürdőnadrág alsót, mert ilyenem még nem volt, tehát egy picit nagy megtűnik, de majd meglátjuk. Rendeltem egy másik rucit, amit már nagyon-nagyon sok helyen kerestem, és csak itt találtam, szóval nagyon remélem, hogy ez jó lesz, ilyen hosszú, szűk, fekete pamutruha. És az utolsó pedig rendeltem egy ilyen zöld cetet, mert teljesen bele vagyok szerelmesedve most a fabragyél zöld színben. Ennek ilyen dupla gézanyaga van amúgy, szerintem brutál jó. Látjátok, ilyen kis gézes anyaga van, ilyen sortos. Hogyha szeretnétek felpróbálós videót, hogy mi hogy néz ki felvéve, és illetve szeretnétek látni kókuszkának is pelenkát, akkor írjatok meg kommentbe, vagy kövessetek, és érkezik a Part 2 videó. Sziasztok!